Van egy dal, amit előbb megtanulsz, még mielőtt a tartalmát megértenéd. Amíg pici vagy, csak hallgatod a televízióban, amikor a győztes magyar sportolók tiszteletére felkúszik a rúd csúcsára a piros-fehér-zöld nemzeti robogónk. Vagy az iskolai és városi ünnepélyeken, ahol tiszteletadással és meghatottan éneklik együtt a résztvevők. Aztán egy idő után magad is megpróbálod énekelni, s egyre biztosabban dallolod a többiekkel, amire az iskolában tanulsz róla, már ismered, szereted, hozzád tartozik ez a dal, a magyar himnusz. Kölcsei Ferenc, himnusz. Isten áld meg a magyart jó kedvel bőséggel. Nyújtsd feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Bal sors, akit régen tép, hozd rá a vígesztendőt, megbűnhődte már a nép a múltat s jövendőt. Őseinket felhozád Kárpát-Szent bércére, általad nyert szép hazát, Bendegúznak vére, s merre zúgnak habjai, Tiszának, Dunának, Árpád hős magzatjai felvirágozának. Értünk Kunság mezén, ért kalászt lengettél, Tokaj szőlő veszélyén nektárt csöpegtettél. Zászlónk gyakran plántál át Vattörök sáncára, s nyögte Mátyás búsadát Bécsnek büszke vára. Hajde bűneink miatt gyújtalak kebbedben, s elsújtál villámidat dörgő fellegedben. Most rompló mongol nyelv zúgattat felettünk, majd töröktől rabigát vállainkra vettük. Hányszor zengett ajkain, Ozman vad népének, vert hadunk csonthalmain győzedelmének. Hányszor támadt szemtem fiat szép hazám kebledre, s lettél magzatod miatt magzatot hanvedre. Bújt az üldözött, s felé karjunk barlangjába, szertenézett, s nem lelé honját a hazába. Bért rág, s völgybe száll, bú, s kétség mellette, vérözön lábainál, s lángtenger felette. Várál ott most kőhalom, kecs öröm röpkedtek, halálhörgés, síralom zajlik már helyettek, s a szabadság nem virul a holtnak véréből, kínzó rabság könnye hull árvánk hőszeméből. Szárd meg Isten a magyart, kit vészek hányának, nyújts feléje védőkart, tengerén kínjának. Balsos, akit régen tép, hozz rá végesztendőt, megbőhődte már a nép a múltat s jövendőt. Kölcsei Ferenc 1823. január 22-én fejezte be a himnusz szövegének megírását. Ennek emlékére 1989. január 22-e óta emlékezünk meg a Magyar Kultúra Napjára. Január 22-e jó alkalom arra, hogy felidézzük Kölcsei Ferenc alakját és a kort, melynek jelszolva le haza és haladás. Ismerkedjünk meg a himnusz keletkezésének történetével. Már a 16. századtól kezdve a korábbi templomi himnuszok szerte Európában néphimnuszok, nemzeti himnuszok éneklésével jelezték az összetartozásukat az országok lakói. A magyarságnak a 19. századig nem volt nemzeti himnusza egészen 1823. január 22-ig, amikor Kölcsei Ferenc megírta a himnuszt, a magyar nemzet legszebb imádságát. Olyan vers, amelyben a költő Magyarországot és az e-hazát szerető, védelmező, s érte meghalni is kész magyar népet dicséri. Versében felemlegeti történelmünk dicsőséges eseményeit, véres küzdelmeit, veszteségeit. A bevezető és a záró verszakokban pedig Istent hívja segítségül, hogy végre boldogságban, békében élhessen a földön a magyar. Minden népnek van egy nemzeti himnusza, de ilyen Istenhez szóló védelmet kérő nem akad. Ezért is nevezük Kölcsei himnuszát a magyar nép imádságának. Ez az imádság örökre biztosította Kölcsei Ferenc halhatatlanságát. Kell még egy szó, mielőtt menném. Kell még egy ölelés, ami
Kovász Gyula a himnusz. E bús imádságot dalolta ajkam, mikor még nem is tudtam, mit dalol. Csak éreztem, hogy orgonás szavakban ezer év búja búg a hant alól, s a végeken, hol mély magányban éltem, sodostó gyásza szállt lelkem felett, némadaszban, büszke szenvedésben, fajtám keserve megértettelek. E dal dúdoltam, ott fáradt tajakkal, az ékezőj közel járt e magyar dal. Kárpátok ormán ültem egyedül, és gondolkodtam Kölcsey felül, ki fél szemével a jövőbe látott, szent áltosunk te égbe látomásod. Erkel Ferenc jó 20 évvel később zenét komponálta ez a gyönyörű költeményhez, s milyen állítottal alkotta meg művét a saját szavaiból tudjuk. Csend van, ülök és gondolkodom. Hát hogy is kellene ezt a himnuszt megcsinálni? Elém teszem a szöveget, olvasom, megint gondolkodok, és amint így gondolkozom, eszembe jut az én első mesteremnek a szava, aki Pozsonyban tanított. Azt mondta, fiam, mikor valami szent zenét komponálsz, mindig a harangok szava jusson először eszedbe. És ott a szoba csöndességében megzendülnek ekkor az én fülemben a pozsonyi harangok. Áhítat száll meg, a kezemet a zongorára teszem, és hang-hang után olvad, egy óra sem telik belé, megvan a himnusz. Erkel Ferencnek sikerült megtalálni a himnusz szövegéhez méltó zenét. Bizonyságra, hogy azok a pozsonyi harangok azóta is megszólalnak minden magyar lelkében, a himnuszt hallja vagy énekli. Erkel Ferenc esztünvét benyújtott a Nemzeti Színház pályázatára. Pályázatot ő nyerte meg, s a himnusz zenéjét 1844. július 12-én be is mutatták a Nemzeti Színházban. A megzenésített himnusz 1844. augusztus 10-én csendült fel először nyilvános ünnepségen az óbudai hajógyárban a Széchenyi gőzes vízre bocsátásakor. Hivatalos állami ünnepségen a Budai Mátyás templomban szólalt meg először 1848. augusztus 20-án. A magyar kultúra egyidős Magyarországgal. A magyar nép életét, gondolatvilágát, hovatartozását, helyét a világban kultúránk ismerete adja. Kultúránk mutatja, bizonyítja eredetünket, létünket. A múltat tiszteld a jelenben, s tartsd a jövőnek. Anyanyelvünk legdrágább örökségünk, a magyarok akarunk maradni, ragaszkodnunk kell nyelvünk helyességéhez és tisztaságához. Ez érdemes feladat. Az államszott gondolatokat nem csak eszünk el, szívünkkel is értetnünk kell. Aranyosi Ervin, Magyar Kultúra Napja. Magyar Kultúra Napja ez, vajon neked ez mit jelent? Hallgatod csak a médiát, s nem hallod néped jajszavát? Vagy most szívedig engeded, s a művészet, s a szeretet segít végre megérteni? A teremtő, az isteni, a felemelő gondolat, mely megold fájó gondokat, s mely felemel egy nemzetet, az nem más, csak a szeretet. Édesanyám, gyújts gyertyára, hozzád megyek vacsorára. Forralj nekem édes tejet, apríts bele lágy kenyeret. Édes volt az anyám teje, keserű a más kenyere, keserű és savanyú is, néha-néha síralmas is. Fölmegyek én egy nagy hegyre, annak is a tetejében. Onnan nézek hazám felé, édesanyám házam felé.
napon, napon, fényes napon, süsvég egyszer világosul. Nem minden.